Om Jnana-timirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurun Militam Jena Tasmai Sri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Jena Bhutale Swayam Rupakadamayam Tathati Shapadantikam Vandehang Shri Guru Shri Jata Padakamanan Sri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Shagrajatam Shahagana Raganatan Vitam Stam Sajivam Shadvaitam Savathutam Pradijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padan Shahagana Lolita Sri Vishakan Vitamscha. Hey Krishna Karuna Sindho Dina Bandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kamshana Gaurangi Radhe Brindavaneshwari Prishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vansha Kalpatarubhyascha Kripa Sindho Bhyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So today we're gathered all over the world to honor the founder Acharya of the International Society for Krishna Consciousness, His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Ma az egész világon mindannyian összegyűltük, hogy tiszteletet adjunk a Krishna Tudat Nemzetközi Szervezete alapító ácsárjájának, ő isteni kegyelme A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupádnak. Srila Prabhupada said that his own qualification was that he believed in the order of his spiritual master and he strictly followed it. Srila Prabhupada azt mondta, hogy az ő saját képesítése az volt, hogy hitt a lelki tanítómesterének az utasításában és szigorúan követte. When Prabhupada was talking about the qualification of the bona fide spiritual master, he said, little thing, strictly following. Mikor Prabhupada beszélt a hiteles lelki tanítómester képesítéséről, akkor azt mondta, hogy ez egy kis dolog, szigorúan kell követni. The tendency is to do something else. A tendenciánk az, hogy valami más csináljunk. The living entity wants to do something by his own mental speculation. Az élőlény olyan dolgokat akar csinálni, ami a saját elmebeli spekulációján alapul. But Guru Mukha Padmavakya Chitete Kuriyaikya Arna Kuriya Maniyasha. The bona fide disciple has no other business than to satisfy the bona fide spiritual master. A hiteles tanítványnak nincs más dolga, mint elégedetté tenni a hiteles lelki tanítómestert. Of course, Srila Prabhupada had all the qualifications of a bona fide spiritual master. Természetesen Srila Prabhupada rendelkezett a hiteles lelki tanítómester összes képesítésével. But that's only standard. De ez az egész standard. Beyond that, Prabhupada had super qualifications. Emellett Srila Prabhupádnak még magasabb képesítése is volt. And those qualifications enabled him to spread the Krishna consciousness movement all over the world.
És ezek a képesítések alkalmassá tették őt arra, hogy az egész világon elterjessze a Krishna tudatos mozgalmat. And to engage the most diverse and unusual people. És a legkülönbözőbb és legszokatlanabb embereket is lefoglalja. I could speak more about this topic. Tudnék beszélni többet erről a témáról. But I'm sure I wouldn't do justice to it. De biztos, hogy akkor sem meríteném ki. Probably just if I'd speak something about my experiences with Srila Prabhupada. Főleg tudva, hogy Sivaram Maharaj arra kért, hogy beszéljek az én tapasztalataimról Srila Prabhupáddal. So by his desire I will. Így a vágya alapján megteszem ezt. I wasn't really one of the people who had so much close association with Srila Prabhupada. Nem voltam az az ember, akinek sok személyes társulása volt Srila Prabhupáddal. Srila Tamal Krishna Maharaj, he had close association with Prabhupada. Srila Tamal Krishna Maharajnak volt közeli társulása Srila Prabhupáddal. During Srila Prabhupada's presence, I was basically one of the rank and file men. Rank and file men, one of the ordinary men, ordinary brahmacharis. Srila Prabhupád jelenléte alatt egyik közönséges személy voltam csak. But even us ordinary men got to have something of Srila Prabhupada's association. De még a közönséges emberek is kaptak valamennyi társulást Srila Prabhupádtól. And over time it added up. Over time it became a lot. És egy idő múlva ez sok lett. How I met Srila Prabhupada is pretty simple. I joined ISKCON. Hogyan találkoztam Srila Prabhupáddal, az nagyon egyszerű, csatlakoztam az ISKCON-hoz. And then after that, Srila Prabhupada came to 26th Avenue. És utána Prabhupád eljött a második Avenue 26-os szám alá. So I'll tell you some of the stories from those days. Elmondok néhány történetet abból az időből. There was one, Prabhupada used to speak in the evenings, Monday, Wednesday and Friday in the temple. Prabhupád esténként beszélt hétfőn, szerdán és pénteken a templomban. And in the off days, we would go up to Srila Prabhupada's room and Prabhupada would chat with us, talk with us about so many things. És a közbelső napokon pedig fölmentünk Srila Prabhupád szobájába, és ott beszéltünk, Prabhupád ült és beszélt velünk. In those days on the Lower East Side, there were so many people with so many philosophies. Abban az időben a Lower East Side-on sokféle ember volt, sokféle filozófiával. And in those days, one Yoga Society girl was attending the classes. És jött egy lány a leckére, aki ilyen joga csoportba járt. She was beginning to come, attending regularly. Kezdett rendszeresen jönni. And she was a very nice girl. Nagyon kedves lány volt. All the Yoga Society girls were very nice girls. Minden lány a joga közösségben nagyon szép volt. Because they were very gentle and very loving, and whatever you said, they agreed with. Nagyon kedvesek voltak, nagyon szeretőek, és bármit mondtál, egyetértettek vele. If you said that their philosophy was nonsense, they'd say, yes, actually everything is nonsense. És hogyha azt mondtad, hogy a filozófiai ostobaság, akkor azt mondták, igen, valójában minden ostobaság. If you said that their guru was a fool, they'd say something like, well, we all have to become fools. És mikor azt mondtad, hogy a gurujuk egy ostoba, akkor azt mondták, hogy mindannyiunknak ostobává kell válnunk. To try, anyway, there's nothing you could say. Szóval nem tudtál semmit sem mondani. So Prabhupada came, and this Yoga Society girl attended Prabhupada's lecture. Prabhupád jött, és ez a lány a joga közösségből eljött Prabhupád leckéjére. And then it came to question time. És akkor kezdte kérdéseket föltenni. So she had a question. Volt egy kérdése. Swamiji, isn't it true that everything is ultimately one? Swamiji, nem igaz az, hogy végül is minden egy? Prabhupada said no. Prabhupada azt mondta, hogy nem. He said there are distinctions. Vannak különbségek. He said just like in the body there are so many holes.
Mint a testben is különböző nyílások vannak. 9 holes in the body. 9 nyílás van a testben. Does it mean that we can put food here? De az jelenti, hogy az orrunkba rakhatjuk az ételt. Or here? Vagy ide? Or here? Vagy oda? Prabhupada said, no, there's so many holes, but you have to put the food in the mouth. Hanem Prabhupada azt mondta, hogy olyan sok nyílás van, de a szájba kell tenni az ételt. So in that way, he was speaking so strongly, actually, about this impersonal philosophy that the poor girl practically broke down into tears. Olyan keményen beszélt a személytelen filozófia ellen, hogy szegény lány sírva fakadt. I think we never saw her again. Azt hiszem, hogy többet nem is láttuk. But she heard the right thing at least once. De legalább egyszer a helyes dolgot hallotta. Another time, we were up in Srila Prabhupada's room, and we were talking about so many things. Máskor Srila Prabhupada szobájában voltunk, és sokféle dologról beszéltünk. And then there was sort of a pause in the conversation. És a beszélgetésben volt egy kis szünet. Prabhupada wasn't saying anything, we weren't saying anything. Prabhupada nem mondott semmit, és mi sem mondtunk semmit. And the devotees were just, looking at Prabhupada. A bakták néztek Prabhupádra. With affection. Gyengéden. And Brahmananda Prabhu said to Srila Prabhupada, you have so many loving sons, so many loving children. És Brahmananda Prabhu azt mondta Srila Prabhupádnak, hogy Srila Prabhupada olyan sok szerető gyermeked van. And Prabhupada said, yes. Prabhupada azt mondta, igen. And without botheration of wife. És nincs, ugyanakkor nem zavar a feleség. One time in the evening class, Rukmini Devi, one of our god sisters, asked a question. Egyszer esti leckén Rukmini Devi, az egyik Isten testvérünk, egy kérdést kérdezett. She said that, how did Lord Chaitanya manifest his 6 opulences? Hogyan nyilvánította meg az Úr Chaitanya 6 fenségét? So Prabhupada said a little bit about it. Prabhupada beszélt erről egy kicsit. But then the next morning he had an Ishtagosti. De következő reggel volt egy Ishtagosti. For Prabhupada, Ishtagosti wasn't a management meeting, as it has sometimes become. Mikor Prabhupada Ishtagosti tartott, az nem egy ilyen menedzsment találkozó volt, mint amilyen most néha. It was Krishna Katha. Hanem Krishna Katha. So he began the meeting by speaking about Rukmini's question. És úgy kezdte ezt a találkozót, hogy Rukmini kérdéséről beszélt. And he began speaking about how Lord Chaitanya was very beautiful. Kezdett beszélni arról, hogy milyen gyönyörű az Úr Chaitanya. And so on. He had other very learned Nimai Pandit. És hogy milyen tanult volt Nimai Pandit. He said, but his greatest opulence was his renunciation. De azt mondta, hogy a legnagyobb fensége az a lemondása volt. He had very beautiful and devoted wife. Nagyon gyönyörű odaadó felesége volt. And his mother was so devoted to him. Az anyja annyira odaadó volt iránta. But he left everything. De mindent elhagyott, feladott. This is his opulence. Ez az ő gazdagsága. Prabhupada quoted, Saputraya Sakalatraya. I worship Lord Chaitanya along with his sons. Prabhupada idézte, hogy imádom az Úr Chaitanyát a fiaival együtt. So Prabhupada said he married twice, but he never had any sons. Who were these sons? Prabhupada mondta, hogy kétszer megházasodott, de nem voltak gyerekei. Kik a gyerekei? So Prabhupada said his sons are his devotees. Azt mondta, hogy a fiai azok az ő baktái. In those days, Srila Prabhupada was lecturing on Prahlad Maharaj. És azokban a napokban Srila Prabhupada Prahlad Maharajról beszélt. And that was a great topic for us. Ez egy nagyon nagy téma volt nekünk. In the 1960s in America, the section of young people who were hearing from Srila Prabhupada were basically against everything.
Ez a 60-as években azoknak a fiataloknak a csoportja, akik Prabhupádtól hallgattak, ők alapvetően minden ellen voltak. Against the government, against their parents, against big business, against everything established. Kormányellenesek, szülőellenesek, a nagy üzleti vállalkozások ellen voltak, minden, ami létezett. So Prahlad Maharaj was the perfect hero. Így Prahlad Maharaj volt a tökéletes hős. His father would ask him so many things. My dear son, what's the best thing that you've learned? And the boy would say, I haven't learned anything, it's all nonsense. Az apja kérdezte, hogy kedves fiam, mit tanultál az iskolában, és akkor ő meg azt mondta, hogy nem tanultam semmit, minden ostobaság. And one time Prabhupada was talking about how in the tiffin hour, in the breaks, lunch breaks, the boys would gather and Prahlad Maharaj would say, come on, let's chant Hare Krishna. És akkor Prabhupada mondta, hogy hogyan találkoztak az ebédszünetben a fiúk, és akkor mondta nekik Prahlad Maharaj, hogy gyerünk, énekeljétek a Hare Krishnát. And by his potency, all the boys began chanting Hare Krishna. És az ő potenciája által az összes fiú elkezdte énekelni a Hare Krishnát. And in this way, Prabhupada said, he ruined the whole school. Így Prabhupada mondta, hogy így tönkretette az egész iskolát. Now let's see. There was, at that time, practically most of the devotees were men. Akkor gyakorlatilag az összes bakta férfi volt. Practically all. Majdnem az összes. But there were 3 high school girls who were initiated devotees at that time. De volt 3 középiskolás lány, akik avatott bakták voltak. And they would come to the evening program regularly and they would do service. És ők is rendszeresen jöttek az esti programra, és szolgálatot végeztek. But during Srila Prabhupada's lectures, or when Prabhupada was there, when Prabhupada would do something, whatever it was, they would just go into ecstasy. De amikor Prabhupada leckét tartott, vagy valamit csinált, mindegy, hogy mi volt, akkor mindig extázisba kerültek. If Prabhupada would pick up the mridanga, they'd go, oh! Prabhupada felvette a mridangát, akkor majdnem elájultak. If Prabhupada would drink some water, they'd go, oh! Prabhupada ivott egy kis vizet, akkor is nagyon tetszett neki. And it was going on like that. Finally, Srila Prabhupada told them, you should be a little grave. És akkor így folytatódott, míg Srila Prabhupada végül szólt nekik, hogy legyetek egy kicsit komolyabbak. Now let's see. I was with Srila Prabhupada in Boston right after I was initiated. Srila Prabhupada voltam Bostonban, miután felavatott. And Srila Prabhupada I was cooking for him. I was the assistant cook. Én főztem neki, én voltam a segédszakács. And we were having difficulties with the chapatis. És nehézségünk volt a csapátival. Prabhupada was eating very simply, and the chapatis were bad. Prabhupada nagyon egyszerűen étkezett, és nem tetszett neki a csapáti. Because the stove was electric. Mert elektromos sütőbe próbáltuk csinálni. And electric stoves are bad. Elektromos tűzhelyek nem jók. When you have to cook the chapati, it's either not hot enough or it's too hot. És amikor csapátit sütsz rajta, akkor vagy nem elég meleg, vagy túl meleg. And there's no flame to blow up the chapati. És nincs láng, ami felfújja a csapátit. So it's bad. Ezért nem jó. So 2-3 days Prabhupada's getting excuses instead of chapatis. 2-3 napon keresztül Prabhupada kifogásokat kapott csapátik helyett. So finally he'd had enough of that. He said, you roll them and then call me. Utána elege lett belőle, és akkor mondta, hogy gyúrt ki őket, és utána meg hívjál engem. So we rolled some chapatis, we called Srila Prabhupada. I was the assistant, Govinda Dasi was the actual cook. És akkor kinyújtottunk néhány csapátit, én voltam a segéd szakács, és Govinda Dasi volt a fő szakács. So Prabhupada came in, and the first thing he did is he took a pan, and he turned it upside down on the burners. És Prabhupada bejött, és az első dolog, amit csinált, hogy fogott egy serpenyőt, és fejjel lefelé megfordítva rátette a tűzhelyre. So the heat would rise from the burner and come to the top of the pan, and he'd get even heat. És akkor feljött a hő a tűzhelynek a felületéről, és megmelegítette ezt a serpenyőt, és egyenletes volt a meleg.
Then he put a chapati on, he cooked it on one side, he put another chapati on top and flipped the two. Utána Prabhupada You know that system? Yeah, rátett egy csapatit, és akkor megsütötte az egyik oldalat, aztán rátett még egyet, és akkor úgy megfordította a kettőt. Then he put another one on top and was cooking 3. Utána még egyet rátett, és akkor 3-at sütött. And pretty soon he had about 10 chapatis all going at once. És utána elég gyorsan már 10 csapáti volt ott, és mindegyik együtt rajta volt. Adding and flipping in such a way that a new side was always hitting the heat and a complete chapati was always coming off. És akkor úgy fordította és úgy rakta rá, hogy mindig egy új oldal volt lefelé, és a tetején meg egy kész csapáti volt. And he was doing it so fast that the two of us couldn't keep up with him rolling the chapatis. És olyan gyorsan csinálta, hogy ketten nem tudtuk követni a csapáti nyújtásban. Then Prabhupada took the metal grill out of the oven. Utána meg kivette ezt a fém sütőt a sütőrészből. And he put it on top of 2 of the burners. És akkor 2 ilyen sütő vagy főzőlapnak a tetejére tette. So that the heat was rising from those burners, and Prabhupada he'd throw a chapati on the burner, it would puff up perfectly. És akkor jött fel a hő a főzőlapról, és utána Prabhupada rádobott egy csapátit a tetejére, és akkor felfújódott rendesen. So in every department, Srila Prabhupada was expert. Úgyhogy Srila Prabhupada minden egyes területen szakértő volt. Oh, there was a boy who was coming at that time who was very much attracted to Srila Prabhupada. He was the student of some other yogi, but he was very much attracted. Volt egy fiú, aki akkoriban jött, ő egy másik joginak a tanítványa volt, de nagyon vonzódott Srila Prabhupádhoz. And he came to Boston from New York, and when Prabhupada would come into the temple room, he would help Prabhupada taking off his shoes and putting on his shoes later. Eljött Bostonba, New Yorkból, és amikor Prabhupada jött a templom szobába, akkor segített neki levenni a cipőjét, és aztán feladni. Prabhupada said, "Oh, you're so nice." Prabhupada mondta, olyan kedves vagy. So this boy went on a morning walk with Srila Prabhupada. And on the walk, he asked Prabhupada if Prabhupada would give him initiation. Ez a fiú elment egy reggeli sétára Srila Prabhupáddal, és akkor megkérdezte tőle, hogy kaphatna-e avatást tőle. But Srila Prabhupada said, first you must learn the philosophy. De Srila Prabhupada azt mondta, először meg kell tanulnod a filozófiát. He said, today if you come on sentiment, tomorrow you will leave on sentiment. Ma, hogyha csak érzelmi okok miatt jössz, akkor holnap el fogsz menni ez miatt. Which later the boy did. Amit ő később meg is csinált. Now let's see. One time Srila Prabhupada was doing an initiation in New Vrindavan. Egyszer Srila Prabhupada avatást tartott új Vrindavanban. And in the course of the initiation he took a stick and put it into the sand at the base of the fire. És az avatás során fogott egy fadarabot, és beleszúrta a homokba, ami a tűzhelynek az alapjában volt. And he picked up the stick with a dead moth on it. És felemelte, és benne volt egy döglött molylepke. Prabhupada said, this is very instructive. Prabhupada azt mondta, hogy ez nagyon tanulságos. The fire does not jump out at the moth. A tűz az nem ugrik rá a molylepkére. The moth flies into the fire, hanem a molylepke repül bele a tűzbe. being attracted by the glittering light. Mivel vonza ez a ragyogó fény. Oh, our position is like that. Mi helyzetünk is ilyen. Another time, I think that same time, Prabhupada illustrated the marginal condition of the living entities. He said it's like you turn your hand this way, it's in the light. You turn your hand that way, your palm is in darkness. És Prabhupada egy másik példával illusztrálta az élőlényeknek a határhelyzetét. Azt mondta, hogy ha felfelé fordítod a tenyeredet, akkor fényben van, de hogyha lefelé fordítod, akkor sötétben van. Another time, Srila Prabhupada came to Boston, and at that time the temple was on the second floor. Másik alkalommal Srila Prabhupada eljött Bostonba, és a második emeleten volt a templom. You walked up the stairs, and there was a little platform there, and then you walked into the temple. Felsétáltál a lépcsőn, ott volt egy kis emelvény, és utána besétáltál a templomba. And the platform also had a door to some rooms and offices on the other side.
ebből az emelvényből erről nyíltak ajtók más irodákba is. So one of our god sisters, Vaibhavati Dasi, had just had a baby. Egyik Isten nővérünknek, Vaibhavati Dasinak akkor volt gyereke. So she positioned herself at the top of the stairs. Srila Prabhupada will come up the stairs and he'll see the baby. És akkor oda elhelyezkedett a lépcső tetején, hogy amikor Srila Prabhupada feljön, akkor lássa a gyermeket. So Prabhupada came up the stairs, she was there. She, held out the baby to Srila Prabhupada. Prabhupada feljött a lépcsőn, és ő pedig ott állt, és oda tartott a gyereket Srila Prabhupádnak. So Srila Prabhupada said, so, your baby is nice? És akkor Srila Prabhupada azt mondta, szóval, a te gyermeked szép? Or Krishna is nice? De Krishna szép. Just that much. Csak ennyit mondott. I mean, your baby may be nice, but don't forget Krishna. Ami azt jelenti, hogy a gyermeked lehet, hogy szép, de ne feledkezz meg Krishnáról. By Srila Prabhupada's arrangement, in Boston became the site of our first ISKCON printing press. Srila Prabhupada elrendezéséből Bostonban jött létre az első nyomda. So Prabhupada was touring the press. Prabhupada körüljárta a nyomdát. And at one point Prabhupada said, this is the heart of ISKCON. És egy pillanatban azt mondta, hogy ez az ISKCON szíve. And you know who is in the heart? És tudjátok, ki van a szívében? And that's Krishna. Krishna. Later, the press moved to New York. Később a nyomdát átköltöztették New Yorkba. And at one time, Srila Prabhupada called me into his room. Egyszer Srila Prabhupada behívott a szobájába. The press manager at that time was having some difficulties. A nyomda vezetőjének akkor volt valami nehézsége. So Prabhupada called me in and said, I have heard that Jayadvaita, the press manager, is not attending the programs. Prabhupada behívott engem, és mondta, hogy azt hallotta, hogy Advaita, a nyomdai igazgatója nem látogatja a programokat. Is that true? Ez igaz? So I didn't want to be, a tale teller. Én nem akartam ilyen meséket mesélni. But I said, well, Srila Prabhupada, yeah, he doesn't attend the program. Azt mondtam, hogy igen, Srila Prabhupada nem látogatja a programokat. Prabhupada said, go over. The press was a few blocks away. Prabhupada said, go over and tell him to close the press. És akkor Prabhupada azt mondta, hogy menj át, néhány háztömnyire volt a nyomda, és mondd meg neki, hogy zárja be a nyomdát. We do not need this press. Nincs szükségünk a nyomdára. If they cannot follow, then what is the use of this press? Hogyha nem tudnak követni, akkor mi az értelme a nyomdának? Then they reformed somewhat, but later actually they got in spiritual trouble and the press actually closed. Később valamennyire változtattak, de aztán tényleg lelkileg bajba került az illető, és akkor bezárták a nyomdát. At least the printing portion. Legalább a nyomtató részt. Another time in New York, Srila Prabhupada was taking his massage in his room. Másik alkalommal New Yorkban Srila Prabhupádot masszírozták a szobájában. And at the same time, Bharadraj Prabhu, one of the artists, had come to speak with him. És ugyanakkor Bharadraj Prabhu, az egyik művész, jött, hogy beszéljen vele. And there was a machine that someone had purchased, so they were trying out this massage machine. És volt egy ilyen masszírozógép, amit valaki vett, és azt próbálták ki rajta. So Prabhupada was sitting in his gamsha, taking his massage, talking with Bharadraj. Prabhupada ült a gamsájában, és masszírozták, és közben Bharadrajjal beszélt. And one thing Prabhupada said is, what are these bust pictures? Egy dolgot mondott Prabhupada, mik ezek a mellképek? Bust picture means, from here, the head and shoulders, that's called a bust. Az a mellkép az azt jelenti, hogy a mellkastól, a vállaktól fölfelé van rajta az illető. Sometimes the artists were painting pictures of the acharjas in that way. Néha a művészek így festették le az ácsárjákat. So Prabhupada said, what are these bust pictures? És akkor Prabhupada mondta, hogy mik ezek a mellképek. The pictures are not for decoration, they're for worship. Ezek a képek nem díszítésnek vannak, hanem imádatra. And Prabhupada was sitting there like this, forgive me.
Így ült Prabhupada, bocsássatok meg. He said, the pictures are not for worship, they're for decoration. Ezek nem imádatra vannak, hanem díszítésre. Bande Guru Sri Charanadavindam. Another time, Srila Prabhupada was leaving on, was at an airport leaving for someplace. Másik alkalommal Srila Prabhupada repülőtéren volt, valahova éppen indult el. And we had a little room, VIP room, and so many devotees were crowded in. Volt egy kis VIP szoba, és nagyon sok bakta ott volt. And someone gave Srila Prabhupada a picture of Radha Govinda, the deity in New York. Valaki adott Srila Prabhupádnak egy képet Radha Govindáról, New York-i murtikról. So Prabhupada put the picture on the little table there. Prabhupada kis asztalra tette a képet. So then Prabhupada was sitting there and talking with us, and someone gave him a silver platter full of fruit. Prabhupada ott ült, beszélgetett velünk, és valaki pedig hozott neki egy ezüst tálca, amin étel volt. So Prabhupada took the platter of fruit and put it in front of the picture of the deities. És akkor Prabhupada fogta ezt a tálca ételt, és oda tette a murtik kép elé. And then someone gave Prabhupada some incense. So Prabhupada took a piece of watermelon off the plate and put the incense in front of the deity. És akkor valaki adott neki füstölőt, akkor Prabhupada levett egy darab dinnyét a tálcáról, és beleszúrta a füstölőt, és oda tette a murtik elé. And Prabhupada said, have kirtan. És mondta, hogy csináljatok kirtant. So he made a temple in that place. Tehát ott is csinált egy templomot. And Gopal Krishna Maharaj at that time was in his Grihastha ashram. And he came, it was in the evening he came. Gopal Krishna Maharaj akkor Grihastha volt, és akkor este jött. And he came and offered obeisances and said, I'm very sorry, Srila Prabhupada, that I'm dressed in my karmi clothes. És jött, felajánlotta a hódolatát, és azt mondta, hogy bocsánatot kérek Srila Prabhupada, hogy karmi ruhában vagyok. And Prabhupada said, not karmi, karma yogi. Prabhupada mondta, nem karmi ruha, hanem karma yogi. Anashrata karma palam karyam karma karotiya. The person who works according to his duty without attachment is the actual yogi. Az a személy, aki a kötelességét végzi ragaszkodás nélkül, az a valódi jogi. Another time, Srila Prabhupada was speaking in New York, and after the lecture, in the question time, one of our godbrothers, Petit Uttaran, said something. Egyszer Srila Prabhupada leckét adott, és utána a lecke után az egyik Isten testvérünk, Patita Uttaran, ő mondott valamit. He had something of an oratorical style, he would begin to speak. Kicsit ilyen retorikus stílusa volt, amikor elkezdett beszélni. So he said, Srila Prabhupada, we have a great desire to distribute your books. És akkor azt mondta, hogy Srila Prabhupada, nagyon nagy vágyunk van, hogy osszuk a könyveidet. Prabhupada said, just keep that desire, that's all. És Prabhupada mondta, hogy csak tartsd meg ezt a vágyat, ez minden. One time a devotee came in and offered Srila Prabhupada a garland. Egyszer bejött egy bakta, és egy virágfüzért ajánlott fel Srila He Prabhupada. said, Srila Prabhupada, here's a nice fresh garland for you. És akkor azt mondta Srila Prabhupada, itt van egy szép friss füzér a te számodra. It was one of those garlands straight out of the refrigerator. Prabhupada shook off a little water and he said, a little too fresh. Ez egy olyan virágfüzér volt, amit akkor húztak elő a hűtőszekrényből. Prabhupada lerázott róla egy kis vizet, és azt mondta, hogy egy kicsit túl friss. Another time, Srila Prabhupada lectured in the New York temple. Egyszer Srila Prabhupada New York-i templomban tartott leckét. The temple was a little long and narrow. Kicsit hosszú, keskeny volt a templom. And set up like this, Radha Govinda were over there and Srila Prabhupada was over here. És úgy mint itt, ott volt Radha Govinda, itt volt Srila Prabhupada. And Srila Prabhupada gave his lecture, and then the door to his quarters, if his seat was here, then the door was just about here. Ja, itt volt Srila Prabhupádnak az ászánája, és ott volt az ajtó, ami az ő lakrészébe vezetett. So Prabhupada was getting down from his asana, and Bharadraj began a kirtan. Prabhupada lejött az ászánáról, és Bharadraj elkezdte a kirtant. Bharadraj Prabhu was very expert kirtan leader.
Nagyon szakértő kirtan vezető volt. He would lead kirtan with very great devotion. Nagy odaadással vezette a kirtant. In Prabhupada's last days also, Prabhupada used to like to hear his kirtan. Prabhupada utolsó napjaiban is szerette hallani a kirtanját. So he began chanting, and Prabhupada just froze. Elkezdett énekelni, és Prabhupada megdermedt. He was not standing, he was not walking, he just froze. Nem állt, és nem is sétált, csak megdermedt. And Prabhupada was just looking at the deities. És csak a murtikra nézett. And everybody became, very, what can you say, very still and very, not startled, affected by Srila Prabhupada's mood. És mindenkire nagyon erősen hatott Srila Prabhupada hangulata. And Bharadwaj went on chanting. És Bharadwaj tovább énekelt. And Prabhupada was seeing. Prabhupada csak nézte a murtikat. Long time. Hosszú ideig. And then someone closed the curtains. Utána valaki becsukta a függönyt. And Prabhupada left. A Prabhupada elment. One time, Srila Prabhupada was on a walk in Los Angeles. Egyszer Srila Prabhupada Los Angelesben sétált. And he said, last year at this time, I was working, and I was also eating. Azt mondta, hogy tavaly ilyenkor dolgoztam és ettem is. He said, now I'm still working, but I'm not eating very much. És most mondta, hogy most is dolgozom, de most nem eszek nagyon. He said, so it's a bargain for you. I'm costing less money and you're still getting the work. Szóval ez egy jó üzlet nektek, mert kevesebb pénzbe kerülök, és mégis megcsinálom a munkát. Another time, Srila Prabhupada was in Detroit. Másik alkalommal Srila Prabhupada Detroitban volt. In Detroit also the deities are very beautiful. Ott is nagyon szép murtik vannak. Like Radha Shamsundar, Krishna is black, Radharani is white. Ugyanúgy, mint Radha Shamsundar, Krishna fekete, Radharani fehér. And the building is very beautiful. It was given to us by Ambarish Prabhu, Alfred Ford, and a lady, Lekha Shravanti Dasi, whose father had been a big labor organizer in that city. És nagyon szép templom van, amit Ambarish Prabhu és egy Mataji, Lekha Shravanti Dasi adott. So she knew so many big people in the city, and one day she invited one local politician to come see Srila Prabhupada. És ez a Mataji sok fontos embert ismert a városban, és egyszer meghívott egy helyi politikust, hogy találkozzon Srila Prabhupáddal. Black man. Fekete ember volt. And very nice, very respectful. Nagyon tisztelettudó volt vele. So he came up and he saw Srila Prabhupada. Oda jött Srila Prabhupádhoz, és meglátta őt. So Prabhupada said, so you have seen Krishna, you have seen the deity? És akkor mondta Prabhupada, hogy láttad Krishnát, láttad a Murtit? And the man said, yes. Az ember azt mondta, igen. And Prabhupada said, yes, Krishna is also coming from your community. Azt mondta Prabhupada, hogy Krishna is a te közösségedből származik. Another time, let's see. Another time, there was some section missing from a chapter summary for 5th canto, or I think 5th canto was missing. So I went up to Srila Prabhupada in his room in New York, and I brought the Bengali summary, and just, everything was there. And my idea was I'll come and I'll leave it and I'll go. Egyszer mentem Srila Prabhupádhoz, mert az 5. énekből az egyik fejezetből hiányzott egy rész, és akkor minden dolgot összegyűjtöttem hozzá, és mentem Prabhupád szobájába, és akkor úgy gondoltam, hogy megyek, ott hagyom neki, és aztán elmegyek. But Prabhupada just picked up the paper and began speaking the chapter summary. De Prabhupád felvette a papírt, és elkezdte mondani a fejezet összegzését. And it was just so wonderful to hear Srila Prabhupada speaking transcendental sound in that way.
És annyira csodálatos dolog volt hallani, hogy Srila Prabhupada ezt a transzendentális hangot ilyen módon elmondja. Another time, in a different way, this was in Prabhupada's last days. Másik alkalommal, különböző módon, Prabhupada utolsó napjaiban volt ez. In Vrindavan in the last month. Vrindavanban az utolsó hónapban. So we used to stay up, different devotees would stay up at different times and chant for Prabhupada or be there. Különböző bakták különböző időben ott voltak Prabhupáddal és énekeltek neki. And that night Prabhupada asked me to read to him. Aznap este Prabhupád kérte, hogy olvassak neki. 2 new books had just come from BBT. 2 új könyvet adott ki akkor a BBT. Science of Self-Realization and Teachings of Lord Kapil Dev. Az önmegvalósítás tudománya és az Úr Kapila Dev tanításai. So Prabhupada said, read from that new book. Prabhupada azt mondta, hogy olvass ebből az új könyvből. I said, which one? He said, Teachings of Lord Kapil Dev. És kérdeztem melyikből, azt mondta az Úr Kapila Dev tanításaiból. So this was late at night. Everyone was sleeping. Ez késő éjszaka volt, mindenki aludt már. So I began reading just the first few pages. Kezdtem olvasni az első néhány lapot. And while I was reading in Srila Prabhupada's presence, I just had the understanding that everything you needed to know to make your life perfect was there practically in the first page of Teachings of Lord Kapil Dev. És amikor így olvastam Prabhupádnak, akkor ez a megértésem támad, hogy gyakorlatilag minden, ami szükséges ahhoz, hogy tökéletessé tegyük az életünket, az ott van az Úr Kapila Dev tanításainak az első oldalán. Therefore Prabhupada's books were so potent that Prabhupada said if they just read one page, if they just read one word, their whole life can change. Prabhupada könyvei akkora potenciával rendelkeznek, hogy ő azt mondta, hogy ha valaki csak egy oldalt elolvas, vagy egy verset, akkor megváltozhat az élete. So I had some experience of that in Srila Prabhupada's presence. Ennek volt erről tapasztalatom Srila Prabhupada jelenlétében. Another time, Srila Prabhupada, I'd re-edited the first, especially the translations from the first canto of Srimad Bhagavatam. Én áteditáltam az első ének, Srimad Bhagavatam első énekének a fordításait. Especially the first volume. Különösen az első sort. I made fairly extensive revisions. Nagyon részletesen átnéztem. So I typed out the revised translations and I made a little folder and again I brought it up to Prabhupada's room and again I thought I'll leave it here and Prabhupada can consider it. Legépeltem a kijavított fordításokat, és felvittem Srila Prabhupada szobájába, és utána gondoltam, hogy ott hagyom, és ő majd tanulmányozhatja. For that sort of thing I would seek Prabhupada's approval. Ilyen dolgokra akartam Prabhupada hozzájárulását megkapni. So I brought it up and Prabhupada was there and he just said, so read. Felvittem, Prabhupada ott volt, és akkor mondta, hogy szóval, akkor olvast fel. So I began reading from the first verse. I read 2 or 3 verses. Elkezdtem olvasni az első verset, 2-3 verset elolvastam. And Prabhupada said, so what you have done? És akkor Prabhupada mondta, akkor mit csináltál vele? I said, well, Srila Prabhupada, I tried to make it closer to what you originally said. És akkor mondtam, hogy Srila Prabhupada, próbáltam közelebb hozni ahhoz, amit eredetileg mondtál. Prabhupada said, what I have said? Amit én mondtam, kérdezte Prabhupada. I said, yes, Srila Prabhupada. Mondtam, igen, Srila Prabhupada. Prabhupada said, then it is all right. Azt mondta, akkor minden rendben van. One time Srila Prabhupada was touring the Prasadam Pavilion in Mayapur. Egyszer Srila Prabhupada Mayapuri Prasadam helyiséget járta körül. A big pavilion made for distribution of prasadam to the people of the neighboring areas. Nagyon nagy helyet csináltak, hogy prasadamot tudjanak osztani a környező lakosoknak. So those who've been there, you know they're very high walls and high ceiling. Akik ott voltak, tudják, hogy magas a fala. So Prabhupada was touring and he pointed to the walls and he said, you should put Krishna Lila pictures there. És akkor Prabhupada megnézte a falakat, és mondta, hogy Krishna Lila képeket kell rakni rá. Shayanamrita Pau Radha Krishna Gunagal. Another time, Srila Prabhupada was walking in Mayapur and as he was walking back into his rooms, Prabhupada at that time was living in the Lotus building, what
in the Lotus building, which was the only building at that time. Másik alkalommal Srila Prabhupada Mayapurban volt, sétált, és utána ment vissza a szobájába, ami a Lotus épületben volt. Az volt az egyetlen épület akkor Mayapurban. And as he was coming back from his walk and was heading toward his room, a little bird with some straw in its teeth darted into a crack in the building. És ahogy jött vissza a szobájába, akkor látta, hogy egy kis madárka, akinek egy szalmaszál volt a csőrében, bement egy résbe a falon. So Prabhupada was walking with, big men, sannyasis and so on. Prabhupada nagy emberekkel, szannyászikkal együtt sétált. Prabhupada said, "What does this mean?" Prabhupada mondta, hogy mit jelent ez? So Prabhupada would ask questions like that, and everybody would try to say the right thing. You wouldn't want to be an idiot. You'd try to say the right thing. Prabhupada ilyen kérdéseket tett föl, és mindenki próbálta a helyes választ mondani rá, mert nem akart idiótának tűnni. So someone said, Srila Prabhupada, we have to close that crack. Valaki azt mondta, Srila Prabhupada, be kell falaznunk azt a rést. And someone else, Srila Prabhupada, we're neglectful. We don't give attention to the details of doing things properly. Valaki más azt mondta, Srila Prabhupada, hanyagok vagyunk, és nem figyelünk oda a részletekre. So different devotees are trying to say something. Különböző bakták mást és mást mondtak. Prabhupada said, it means his wife is pregnant, and therefore he's building a house. Prabhupada azt mondta, ez azt jelenti, hogy a felesége terhes, ezért ő házat épít neki. Another time, we were with Radha Ballabha, the press manager, and I were with Srila Prabhupada in his room, and just a small thing, Prabhupada was sitting there and he said, anything good you want to do, you'll have to go through so much trouble. Egyszer Prabhupáddal ültünk a szobájában Radha Ballabha, aki a nyomdának volt a vezetője, és én, és akkor Prabhupada azt mondta, hogy ha bármi jót akarsz csinálni, olyan sok nehézségen kell keresztül menned. Another thing, one time in Mayapur, there was a big kirtan competition. Devotees godbrothers will remember this. Egyszer Mayapurban nagy kirtan verseny volt, az Isten testvérek biztos emlékeznek rá. 75. And the organizers of the festival invited different kirtan groups from different parts of Bengal. És 75-ben volt, és akkor a szervezők Bengál különböző részeiből kirtan csapatokat hívtak meg. For a kirtan competition. Egy ilyen kirtan versenyre. The different groups would be given points according to their good qualities, and whoever got the most points would win. Különböző csoportok pontokat kaptak a jó tulajdonságaik alapján, és akkor aki a legtöbb pontot kapta, az nyert. How expert were the kartal players, how expert were the mridanga players, how expert were the dancers, how attractive was their dress. Milyen jól értettek a mridangások, vagy a karatal játékosok a dolgukhoz, vagy a táncosok milyen jól táncoltak, vagy milyen jó volt a ruhájuk. And couple of our ISKCON groups were there also in the competition. És a versenyben részt vett néhány ISKCON kirtan csoport is. And these groups were really expert. Ezek a csoportok nagyon szakértők voltak. You had mridanga players who could play with their feet. Voltak olyan mridanga játékosok, hogy a lábukkal is tudtak játszani. They were so good. Annyira jók voltak. And some of our biggest mridanga players at the time, they were sitting near the stage and they're watching and picking up the different beats. És akkor a mi nagy mridanga játékosaink az ISKCON-ból, ők is ott ültek a színpad mellett, és akkor próbálták ellesni a fogásokat. And the kirtaniyas are chanting. Kirtan énekesek énekeltek. Krishna. And Prabhupada at that time was a little indisposed. His health was not very good. Prabhupada nem annyira érezte jól magát, akkor nem volt jó az egészsége. He was staying in his room at the Lotus building. Lotus épületben volt a szobájában. And he sent word down from his rooms, turn off the loudspeakers.
És akkor Prabhupada leküldött egy üzenetet a szobájából, hogy kapcsoljátok ki a hangszórókat. They are simply chanting for money. Csak a pénzért énekelnek. They are simply chanting for money. Csak a pénzért énekelnek. And I was just another time in Vrindavan. Másik alkalommal Vrindavanban. We were walking in, this is 1976, in some gardens, I think Ranganath Gardens. Egyszer 1976-ban valami kertekben sétáltunk. And there was a platform, like a little temple. Not so little, but like this maybe. Volt egy kis emelvény, mint egy kis templom, körülbelül ekkora volt. And Prabhupada got up on the platform to see what was there. Prabhupada felmászott az emelvényre, hogy megnézze, mi van ott. And there was a deity of Durga. És Durgának a murtija volt. And Prabhupada offered full dandavats. És Prabhupada teljes dandavátot ajánlott. And Prabhupada, then he didn't get up, he was sitting on his knees, I think. Azt hiszem, hogy a térdén ült. And he was seeing the deity with tears in his eyes. És könnyes szemmel nézte a murtit. He said that we are also worshipping Durga. Azt mondta, hogy mi is imádjuk Durgát. But not like the materialists. De nem úgy, mint a materialisták. The materialists are worshipping, give me this, give me that, give me this. A materialisták úgy imádják, add meg nekem ezt, add meg nekem azt. But the gopis are worshipping Srishti Stiti Pralaya Sadhana Shakti Reka. That you're, oh Durga, you're carrying out the will of Krishna. Ó Durga, te hajtod végre Krishna utasítását. So you're very dear to Krishna. Nagyon kedves vagy Krishnának. So please give us your blessings that we can have Krishna as our husband. Így kérlek, add nekünk az áldásaidat, hogy Krishna férjünk lehessen. Please let us be engaged in the service of Krishna. Hadd legyünk lefoglalva Krishna szolgálatában. Another time, also in Vrindavan, I think also in 1976. Másik alkalommal szintén Vrindavanban, azt hiszem szintén 76-ban volt. There was a bank to be opened. Egy bankot akartak megnyitni. The place that's now, those who've been to Vrindavan, that's now Prabhupada's library, was originally a separate room. Az a hely, ami most Prabhupádnak a könyvtára, az régebben egy külön szoba volt. It was not connected to Prabhupada's quarters, it was connected to the outside. Nem kapcsolódott Prabhupád lakó részéhez, hanem kívülre volt kijárata. And Prabhupada wanted a bank there for the convenience of the guest house guests. És Prabhupada akarta, hogy legyen ott egy bank, hogy a vendégháznak a vendégei kényelmesen lehessenek. So one bank took up the opportunity and they had the opening ceremonies for the bank. Egy bank elfogadta a lehetőséget, és ott volt a megnyitó ünnepség. And the bankers were there, 3 or 4 big men. Ott voltak a bankárok és 3-4 nagy ember. And Prabhupada had cut the ribbon and made the first deposit. Prabhupada elvágta a pántot, és utána pedig az első letétet elhelyezte a bankban. And there was some sweets to be distributed. Édességeket is osztottak. And Prabhupada said to them, so you are bankers, you are representatives of Kubera. És Prabhupada mondta nekik, hogy ti bankárok vagytok Kuvera képviselői. Kubera is the treasurer of the demigods. Kuvera a félistenek kincstárnoka. So Prabhupada began telling the story of Dhruva Maharaj. Prabhupada kezdett egy történetet mesélni Dhruva Maharajról. That Dhruva Maharaj was one of the yakshas killed his brother, and Dhruva Maharaj began killing the yakshas like anything. Hogy az egyik jaksa megölte a testvérét, és akkor ő pedig elkezdte írtani a jaksákat. He was wiping them out. Teljesen ki akarta írtani. So then Brahma, I think Manu appeared with Kuvera. Either Manu or Brahma. Who remembers? Manu or Brahma appeared. His father or his grandfather? Manu, I think. Manu appeared with Kuvera and said, my dear boy, this is not very good. Only for one yaksha's misdeed, you're killing all of these innocent yakshas. Manu megjelent Kuvérával, és azt mondta, hogy kedves fiam, ez nem helyes dolog, hogy csak azért, mert egy jaksa rosszul viselkedett, azért mindet meg akarod ölni. Please stop. Kérlek, állj meg. So Dhruva Maharaj agreed, he stopped killing the yakshas.
Dhruva Maharaj elfogadta, abba hagyta a jakság gyilkolását. And Kuvera was very pleased. És Kuvera nagyon elégedett volt. So he said, whatever benediction you like, you can take from me. És akkor azt mondta, bármilyen áldást akarsz kapni, azt megadom neked. So Dhruva Maharaj said, of course, the treasure of the demigods, he can give big benedictions. Persze, ő a félistenek kincstárnok, a nagy áldást tud adni. But he said that just give me your blessing that I can always be engaged in the service of Krishna. De ő csak azt kérte tőle, hogy add az áldásodat, hogy mindig le lehessek foglalva Krishna szolgálatában. So Prabhupada, then he said to the bankers, and very seriously, he said, so you're all representatives of Kuvera. Please give me your blessings that I can always be engaged in the service of Krishna. És akkor Prabhupada is azt mondta ezeknek a bankároknak nagyon komolyan, hogy ti mind Kuvera képviselői vagytok, adjátok nekem az áldásotokat, hogy mindig le lehessek foglalva Krishna szolgálatában. Then Prabhupada, later in that meeting, he told a joke. Később, azon a napon Prabhupada mondott egy viccet. He said there was one man who heard that money attracts money. Mondta, hogy volt egy ember, aki azt hallotta, hogy a pénz az vonzza a pénzt. So he took whatever little money he had, and he went to the bank. És akkor ami kis pénze volt, azt fogta és elvitte a bankba. And he saw that the banker was counting money, so he took his money and he threw his money on top of the pile of cash. És látta, hogy a bankár számolja a pénzt, akkor ő fogta a saját pénzét, és oda tette a pénz halom tetejére. And then he was standing there waiting. És ott állt és várt. And he's standing and waiting, and the banker said, you know, what are you doing? És akkor ott állt és várt, és a bankár mondta, tudod, hogy mit csinálsz? He said, well, I've heard that money attracts money, so now I've thrown my money on the pile and I'm waiting for the whole cash to come to me. És akkor azt mondta, hogy én hallottam, hogy a pénz az vonzza a pénzt, szóval én most a pénzemet oda dobtam a kupasz tetejére, és arra várok, hogy ez egész az átjöjjön hozzám. The banker said, it's true that money attracts money. A bankár azt mondta, hogy ez valóban igaz, hogy a pénz vonzza a pénzt. He said, now my money has attracted your money. Most az én pénzem vonzotta a te pénzedet. Another time, this will be the last story, I was walking with Srila Prabhupada in Mayapur in the fields on Prabhupada's morning walk. Másik alkalommal Mayapurban sétáltam a mezőkön, Srila Prabhupada reggeli séta volt. And there were so many big men there, big sannyasis. És olyan sok nagy ember volt ott, nagy szannyászik. I was a small timer, a brahmachari. Én akkor egy kis brahmachari voltam. And during the walk, I asked Srila Prabhupada a question. És a séta közben megkérdeztem egy kérdést Prabhupádtól. I said, sometimes from the material point of view, we see that the spiritual master makes mistakes. Néha anyagi szempontból úgy látjuk, hogy a lelki tanítómester hibákat követel. Prabhupada said, that is material point of view. Prabhupada azt mondta, ez anyagi látásmód. Then I said, well, sometimes even in spiritual things, we see the spiritual master may make some mistakes. He may quote a verse wrong, or he may forget a verse. És utána azt mondtam, lehet, hogy még lelki dolgokban is néha valamit nem jól csinál, lehet, hogy elfelejt egy verset, vagy nem jól idézi. And of course that was really pushing it. Persze ez nagyon nagy nyomást gyakorolt rá. Because probably you know that Srila Prabhupada sometimes would quote a verse differently, or he would say, what is that verse? Not remembering. Lehet, hogy tudjátok, hogy Prabhupada néha máshogy idézett egy verset, vagy pedig kérdezte, hogy mi ez a vers. Again, Srila Prabhupada said, that is material point of view. Prabhupada megint azt mondta, hogy ez anyagi látásmód. He said, just like Gorkishore Das Babaji Maharaj, he couldn't even write his own name. Azt mondta, hogy mint például Gorakishore Das Babaji Maharaj nem tudta még leírni se a nevét. Illiterate. Írástudatlan volt. But he was accepted as spiritual master by the most learned scholar, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. De a legtanultabb tudós Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur fogadta el a lelki tanítómestereként. So we have to see, not from the material point of view, but we have to see how the spiritual master is engaged in the service of Krishna, how he's preaching the message of Krishna. Ezért nem anyagi szempontból kell látni, hanem azt kell látni, hogy a lelki tanítómester hogyan van lefoglalva Krishna szolgálatában, és hogyan prédikálja Krishna üzenetét. Not that the spiritual master is a magician. This we have to see. Nem az, hogy ő egy ilyen varázsló. Tehát ilyen módon kell látnunk őt. So that was a long-standing question with me, and I was very satisfied by Prabhupada's answer. Ez régóta bennem volt ez a kérdés, és nagyon elégedetté tett Prabhupada válasza.
But then after we got back from the walk, all my senior godbrothers began jumping on me. De utána, amikor visszajöttünk a sétából, akkor az összes idősebb istentestvérem rám ugrott. How could you ask Prabhupada a question like that? Hogy kérdezhetél ilyet Prabhupádtól? It's just completely offensive. Teljesen sértő vagy. 3 or 4, they're all giving me a hard time. És akkor 3-4 egyszerre cáfoltak. So later in the morning, I went up to Srila Prabhupada's room in the Lotus building. Utána később reggel fölmentem Srila Prabhupád szobájába a Lotus épületben. I think Prabhupada maybe was just finishing his breakfast. Azt hiszem Prabhupád akkor fejezte be a reggeliét. And I came in, I offered my obeisances. I said, Srila Prabhupada, that question that I asked this morning, Utána bementem Srila Prabhupádhoz, felajánlottam a hódolatomat, és akkor mondtam, hogy Srila Prabhupád, ez a kérdés, amit reggel kérdeztem. Prabhupada said, what is that? Prabhupád mondta, mi volt az? So I mentioned the question. Elmondtam, hogy mi volt a kérdés. I said, Srila Prabhupada, was that offensive? Megkérdeztem, Srila Prabhupád, ez sértő volt? Prabhupada said, not offensive. Prabhupád azt mondta, nem volt sértő. Just ignorant. Hanem tudatlan. Thank you all very much. Hare Krishna.